No hát, sziasztok skacok, én Vektor vagyok, és ebben a videóban szeretnék mutatkozni a Clash Royale nevezetű játékkal, aminek az a lényege, hogy hát mindjárt megmutatom, hogy beléptek egy háborúba, és egymásnak van mindenkinek egy 3 tornya, és egymás tornyait kell lerombolni. Hát szóval megmutatom. A Trainer Campet azt megcsináltam, gondolom néhányan ismeritek a játékot. Szóval, hogy ne kelljen ott bénáskodnom, mert az eleje az olyan semmi értelme kategória. Szóval hát akkor itt lenne ez a játék, hogy küldeni kell katonákat, harcosokat, annak mondom, aki még nem ismerné esetleg, de gondolom ismernétek egy csomóan ezt a játékot. És itt már ugye nehezebb, ugye a Trainer Campnél még könnyű, de itt már nehezebb. Hoppá, bomber. Use a cartridge. Ajajajajajaj. Ami legjobb lovagom van, vagy harcosom van nekem, az a GN, meg a Price, szerintem. Jaj, itt már gondok vannak. Na hát akkor folytatjuk a játékot, akkor. Ennél a másik arénánál. Azt hiszem az Arena 1-nél vagyok most. Mert van a Trainer Camp, ugye az, hogy megtanuljuk játszani a játékot. Küldünk erre egy nyílzáport. Hát nagyon megérte az a nyílzápor. Jaj. Na megvan egy kolonánk. És hogyha ezt a fő tornyot ütjük, amit most üt az a katona, most ütött. Na és hogyha azt leromboljuk, akkor az összes tornya, ami van az ellenfélnek, az lerombolódik. Így random. Szóval nem az van, hogy most ezt ki kell itten ütni. Na már 3 koronánkon küldünk egy GN-et. Dúl. Ne lőjél, mert visszalövök, de azt fájni fog. Dika bomber. Jó van? Akkor most megy a lovagunk is ezzel a... Hoppá. Menne, hogyha ne lenne itt sok hülyeség. Hagyjad békén. És itt onnan. Éppen az ellenséget szelídíteném meg. Hajjaj, fekete vonat. Na hát akkor itt vagyunk a játékban, akkor mostan itten. Nem sokára meg fogjuk magunknak szerezni ezt a nagy birodalmat. Csak mindjárt meg lesz már végre. Ajjaj, fekete vonat. Hoppá, megszerezett az ellenség egy tornyunkat, de se baj, hiszen már nekünk megvan 3 korona. Igen, GDTN-nek neveztem el magamat, mert a Vektort nem fogadta el. Szóval most ki az ember, aki nem fogadná el Vektor nevet? Hát most komolyan. Na hát akkor most tőt. Valamiért tőt. No, végre tőt csináljuk. És van még egy Silver Chestünk. Nyissuk ki a Free Chestet, én amondó vagyok. És ebből van 4 kártya. Van gyémánt. Archers. Goblin. Unlock voltam a Goblint. És van egy Knightunk. Remek. De mire jó ez a Goblin? Ezt még nagyon nem próbáltam én még semmire. Ezt mondjuk beadjuk az Archers helyett. Én mondjuk az Archers-t azt nem szeretem. Na itt ez a Crown Chest, amire most rámentem. Ha a koronákat gyűjtünk, akkor kapunk egy nagy chestet. Akkor kezdünk is egy GN-tel. Hoppá, már van pekkája. Gyereknek. Gyerők, hagyjad békén. Jaj. Hoppá, gyerekek, van egy olyan érzésem, hogy én itt úgy kikapok. Jó, hogy ez ilyen. Hát ezt most érdemes volt lerakni. Ott vannak az archersek. Jó ez a Goblin, amit most kaptam. Na már meg is szerezte az ellenség a... Mit csinálsz te? Ne sírjál. És itt lett ilyen smiley-kat. Jaj! Mindegy, azért szerezzünk már valamit. Dul! Egyszer.
Ó, bakker, van neki pekkája, az a baj. Hogy nyolnásút. Az Isten itt neki már. Ó, gyerekek, hát én itt... Ó, nyalnád föl a súdat, amit lejtettél a földre. Uá. Küldtünk neki egy morgó smiley-t. Gyerünk már valami. Ilyenkor mindig ki van bugolva, vagy mi a fene van már hát. Na szóval, hát a Chrome Chestet most nem sikerült szerezni. Én ami legtöbb arénánál szenvedtem, szerintem ez a Goblin stádium volt. Most nem fogok ellent mondani. Ne üssed már a tornyomat, mert visszaütök, de az fájni fog. Kettes gyerekkel harcolok. És már leromboltad, mi ez? Én sokkal jobban élveztem a játékot legelőször, de hát ezt már élvezni nem lehet. Most, hogy így újra játszok vele. Én voltam verhetetlen Tom. Az egy boxos ember, aki boxol. De simán úgy... Nézzétek meg, most lerakta azt a hülye valamit, hogy nem tudom mióta. Visz vissza óriásoddal. Na végre van egy. De nézd már, és lerakott egy másik prince-t. Ez a csóró gyerek. Zsügy! Dur. Ne lőjél, mert visszalövök, de az fájni fog. Úgyhogy azt is megemlegetett, hogy megszülettél. A játékot most kezdték el szerintem a nagy videósok része. Szóval a videósok 40%-a most elkezdte ezt a Clash Royale mániát. Én amikor először játszottam ez a játékkal, nekem nagyon tetszett. Szerintem ez a játék, ez nagyon jó. Nekem tetszik a játék, nekem semmi bajom nincsen ezzel a játékkal. Csak az a baj, hogy vannak olyan emberek, akiket lehetetlen legyőzni, mert hackelnek, meg minden, mert az megy, 2017, az megy. Mai világban minden arról szól, hogy az emberek mindent meghackelnek, hogy direkt a másikkal cseszünk ki. Na, kész, végre. Közben merül itt a telefon is, ne törődjetek vele. Hát kacok, ennyi lett volna ez a rész, annyi, hogy még nyitunk egy Silver Chestet. Ennyi lett volna szerintem ez a rész. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Vektor voltam, ezt upgrade-eljük. Sziasztok!